Álljatok mellé, és menjetek el róla. Kényelmes nagyon, nagyon extra. Olá, tudo bem? Eu sou o Igor, sou do Brasil. Minha primeira vez aqui no Pet Culpa. Tô adorando tudo isso aqui, tá incrível. Primeira vez de todo mundo aqui, dela também, do meu irmão. A gente tá adorando isso aqui, com certeza a gente vai vir mais vezes pra cá. Azt vártam, hogy itt mászkálni fogok a susnyákban, és szedni szemetet, és hát mászkálok a susnyákban, és szedek szemetet. Szerintem sapkám is el van pókhálóval, harrára csíptek a szúnyogok, családba is léptem már legalább 10-szer, de úgy összességben rohadt jól. Van, amit így felismertem, hogy ott már előző években szedtünk, és akkor sok volt, de most már látszik, hogy tiszta, szép tiszta maradt. Sokkal kisebb a szél, illetve a távolság is, mint tegnap volt. Valamint nagy boldogság, hogy teljes létszámban itt tudunk lenni. 2 kenúval szedik az áttérben a szemetet, és hozzák nekünk. Találtak már például egy egész nagy hungarocell darabot, valamint egy komplett fürdőszobát is, 2 darab mosdókagylóval, illetve egy WC csészével, ami szintén nagyon nehéz, és reméljük, hogy nagyon sok pontot ér. Itt vagyunk az első egyetemi PET kupának a második vízen töltött napján, egyébként a teljes futamnak a 4. napján. A csapatok éppen nagy szelektálásban vesznek részt. Ma is sok szemetünk volt, legalább annyi, mint tegnap, de én úgy érzem, hogy egy kicsit több is, majd estére kiderül. Egy viszonylag nyugalmas napunk volt, nagyon rövid szakaszt mentünk, mindössze kevesebb, mint 4 folyamkilométert haladtunk, tegnap 6-ot, viszont ezáltal a csapatok többet is tudtak szedni, szóval kíváncsian várjuk tényleg az eredményeket. Entre coisa, mano. Entre coisa.